Nagyon sok programban részt vesznek, ők a kezdeményezők, innovatív gyerekek. A magatartásukkal nincsen probléma. Igyekeztek a képességeitekhez a legjobban tanulni. Nagyon jól alakul a tanulmányi eredmény, például most a pályaválasztási kiállításon is részt vesztek. Úgy tudom, te is részt vettél, nagyon komolyan újságot szerkesztettél, filmet készítettél, most is ebből kifolyólag vagy itt. Mindenhol, ahol kérik és megjelennek, részt vesznek lelkesen, programokat találnak ki, próbálják az iskolát motiválni. Sokszor vannak a tanárok segítségére különböző programokban, ilyenek például az ökorab, ilyen a személygyűjtés, szállagavató. Ez a legjobb osztály, a környék legjobb osztálya. Nem csak az iskolánk, hanem a környék legjobb osztálya. Nagyon jó kis osztályközösség, halmozottan hátrányos helyzetű gyerekekről is szó van ebben az osztályban. A kirándulások, amik csak egynaposak szoktak lenni, és nem azért, mert nem mennének el kétnaposra, hanem próbálnak olyan kirándulásokat szervezni, ami minimális összegből lehet finanszírozni. Voltunk a múlt tanévben a BNV-n, ott meg tudjuk nézni az informatikával kapcsolatos fejlesztéseknek egy részét, nagyon kis szegmensben.